Oké. Csönd. Tessék. London. Jack London. Liszt. Lindbergh. Laborfal videóza. Lika Károly. Lifár. Az ki? Híres táncos volt. Van egy figura, a lifárugrás. Lamberg. Lambert. Akinek a szívében kés. És latúnyakán kötél. Lót. Az nem jó, nem valós személy. Lábán se. Latabár. Lázár. Milyen Lázár? A bal fedezet volt. Fradiban. Lüli. Lafayette. Leo pápa. Lee Wook. Ez kicsoda? Ő találta fel a mikroszkópot. Lajos. Melyik Lajos? Első Lajos. Akkor második Lajos. Harmadik. Negyedik. Ötödik. Hatodik. Hetedik. Nyolcadik Lajos, azért is. Kilencedik. 10. 11. 12 Lajos. 16. Lajos. Bravo! 14. Lajos. Louis XIV. Quinc. Szez. Akit nyisz. 17. Lajos. Az nem volt. Kinyírták előtt, 17. lehetett volna. Akkor És 18. Lajos. Lajos. Unom. Éhes. Nincs ennivaló a házban? Lencse. Borsó. Bab. De én húsra vagyok éhes. Nagy véres húsokra. Angol bélszínre. Wellington bélszínre. Roast beefre. Én pedig egy hete marha pörköltel álmodom. Vastag, erős piros lében, galuskával. És a rostélyos paprikáson? Paradicsomoson? Eszterházi rostélyos. Hátszínszeletek, vörös borban, Tűzdelt vesepecsenye. tányér hús, vele főtt zöldséggel, velős csont, pirítós kenyér. Gombás matrózhús. Szép. Persze, ha nem túl öreg matrózból. Tourne-du à la Rossini. Tourne-du à la Messina. Jó. Tourne-du chasseur. Wellington bélszín. Fokhagymás, fehér pecsenye. Szűsült hálóban. Az disznó, nem marha. Akkor göngyölt felsál, töltve. Vetrece. Vetrece.
Hát maradék húsból csinálják, fölvágják, zsírban kisütik fokagymával, borssal, vöröshagymával. Erdélyi flekkenzik a káposztával. Erdélyi flekken? Mit mondod, honnan menekül? Szamosújvárról. Szamosújvár. Ez hol van? Kolozsvár és Dés között. És miféle hely? Görögkatolikus püspöki székhely. Tanítóképző, ipariskola, algimnázium. Az erdélyi örménység központja. Élénk terménykereskedelem. Gőzmalom és mezővárosi szeszgyár. Vasútállomás, kórház, táviroda. Ez állhat róla a lexikon. Este a Szamos partán kigyúlnak az ablakok. A függönyök mögött báloznak. Fekete örménynyányok járják a táncot. Hosszú fehér ruhában, virágkoszorúval. Lent a hajósok énekelnek. Zöld és kék és piros lámpionos bárkák ringanak. A tornyok és a tetők felett, sőt a várbástyai felett sárgán vándorol a hold. És zúgnak, zengenek a harangok. Az utcán a farsangi nép menetel. Muzsikusok, maskarások, állarcosok. A görögkatolikus templom és a ferences kolostor is kivilágítva. És a hídról minden bál után a folyóba ugrik egy csalódott lány. Érdekes. Nekem egy nagy lapos, álmos falu. És nincs ott semmiféle vár. Csak egy ronda nagy, szürke fegyház. Maga volt Szamosújváron? Katona. 3 hónapig.